Már csak pár pillanat és kezdődik a heti tévé reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Szanyi Tibor az Iszomtól. Hát kérem szépen, uraim és hölgyeim, van ám itt felfordulás. Angela Merkel megy, Szanyi jön vissza, előválasztások, választások. Össze-vissza kapkodjuk a fejünket, és nem is tudjuk, hogy tulajdonképpen miről van szó. Egy biztos, a magyarországi ellenzéki pártok, nem mindegyik, úgy páran, összefogtak, és előválasztásokat tartottak, az eredményeik már kezdenek kiszivárogni, ahogy lesznek fix eredmények, akkor elmondjuk, Szanyi Tibor nem szerepel közöttük, és ha minden igaz, akkor most ki fog derülni, hogy miért nem, és most végre elmondja azt is, hogy miért valakivel igen, és valakivel nem. Szép jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Na, mi a véleménye ebből a római cirkuszból? Jó volt kimaradni? Határozottan úgy látjuk, hogy igen. Miért is nevezzük mi ezt római cirkusznak? Mert cirkusz kellett a népnek? Hát kenyér az most nincs, de cirkusz az talán miért van. Miért állítják azt az ellenzéki pártok, hogy tulajdonképpen ez az alkotmány rehabilitációja, hogy amit az Orbán kormány a két fordulót megszüntette, ők most visszavezették, és ez volt az első forduló? Nyilván sokféle hivatkozás létezik. Én egyébként önmagában az előválasztást azt egy jó intézménynek tartom, abszolút jó intézménynek. Jó buli volt, bizony benne nem fáztak meg. Leszámítva azt egy apróságot, hogy előválasztani, tehát magyarul egy adott programra a legalkalmasabb személyt kiválasztani, azt azonos platformon lévő pártok szokták. Tehát ez az Amerikából átjött intézmény, ez nem úgy van, hogy boldog-boldogtalan benevez, és akkor... Hogy ezt első fordulónak gondolták, akkor hát az is jó, csak ebben az a probléma, hogy ahhoz mérten azért kevesen vettek részt, tehát kb. 10%-os, tehát 600 ezer fölött van a részvétel, ami egyébként nem rossz, de hát azért a 6,5 millió... Tudja 600 ezer ember ma Magyarországon, hogy mi az az Iszom mozgalom? Ma már párt? Annyi nem tudja, pontosabban, de 600 ezer tudja, csak nem biztos, hogy ez a 600 ezer, aki most elment. Jó, akkor a szépből és a kellemesből ugorjunk át. Mi lesz azokkal, akik megsértődnek és mégis indulnak? Mi lesz azokkal, akik nem tanultak fiziológiát és nem tudják, hogy integetni így szoktunk nyitott ujjakkal, tehát ez nem összekeverendő a hely Hitlerrel, mert az valami másfajta testmozgást igényel, és mégis megvédik. Most betámadták a székesfehérvári képviselőnőt, hogy legyen mindenféle revans, tehát ez az átláthatóság, ez egy igazi átláthatóság, vagy ez előre le volt meccselve? Hát azért tulajdonképpen maga a választás, pontosabban előválasztás azért döntően le volt meccselve, hiszen a párt vezetőségek alkujai szerint lépegettek előre, hátra, vissza, oldalra a különböző jelöltek. Én nem vagyok jós, de azt azért nagyjából jól kideríthető, már ez nem mai megfigyelés, ezt egy héttel ezelőtt is el tudtuk volna mondani, hogy gyakorlatilag a DK, elsősorban a DK, másodszorban pedig a Jobbik nagyjából a kettőjük közti alku folytán leuralta tulajdonképpen ezt a mezőnyt. Az annyit jelent, hogy ez egy jó főpróba volt neki a választásokra? Hát nem annyira főpróba, inkább azt mondom, hogy előzetesen kiszorították ugye a többieket, ami legitim félreértés. Tehát annyit jelent, hogy knockout a szocialistáknak, hát knockout az LMP-nek, és így nagyjából tovább. Nagyjából igen, tehát a kis pártok azok viszlát, tehát örüljenek neki, hogyha egy-két helyen. És hogyha Karácsony nem kerül be, akkor viszlát az ő pártjának is a szocikkal együtt. Igen, hát itt azért lehetnek mindenféle meglepetések, mert azért ugye a politikát az mindig, én legalábbis, amikor nézem, hogy merrefele halad a világ, akkor azért általában az érdekek mentén próbálom megértelmezni. Miért lehet érdeke a DK-nak az, hogy a miniszterelnök jelölt ne az ő miniszterelnök jelöltjük nincsen. Legyen én azt mindig mondtam, hogy Gyurcsány Ferenc a feleségét egy kétes meccsben nem fogja betolni. Tehát őnekik lehetett valami a fejükben, ami alapján ők ezt gondolták. Itt igazából az a frivol, hogy
és ezért utaltam rögtön az elején, hogy az előválasztás az azonos platformon lévő erőknek a játéka tulajdonképpen, mert most itt az történt, hogy ez a 600 ezer ember, aki elment előválasztani, ebben van fűfavirág minden, köztük fideszesek is. Na most, sőt, megkockáztatom, hogy körülbelül az egyharmada az egészen biztosan fideszes volt, akik éltek demokratikus lehetőségükkel, hiszen nem volt olyan szűrő, ami velük foglalkozott. Igazolták, van lakcímük, van személyigazolvány, szavazhattak. Magyarul itt tulajdonképpen az egész országra lett bízva, vagy annak egy részére lett bízva, hogy kiválasszák az ellenzéki jelölteket, illetve ellenzéki miniszterelnök jelöltet. Én ezt a politikai vakság tipikus példájának tekintem, hiszen nem csak a DK-nak érdeke, hogy Dobrev Klára legyen a miniszterelnök jelölt, hanem a Fidesznek is imminens érdeke, hogy Dobrev Klára legyen. Nem véletlenül egyébként, aki a politikában már hasonló ideje benne van, mint én, az világosan láthatta, hogy tulajdonképpen ez a Karácsony Gergelynek az összegyúrcsányozása, ez arra a forgatókörre volt, hogyha ne tán-tán-tán mégse Dobrev, hanem Karácsony lenne. Fidesznek Gyurcsány kell. Az a legjobban kezelhető ellenfél, gyakorlatilag... Arra gondol, hogy ő úgysem nyerheti meg a választásokat a Fidesszel szembe? Arra gondolok, igen. Ezt egyébként nem csak én állítom, ezt még a klubon belül, tehát Fekete Győr András is élőadásban vágta Dobrevnek a fejhez, hogy Klára, veled nem tudunk nyerni. Én osztom ezt a nézetet. És ezt ő nem tudta akkor, amikor ez a csapathoz... Hát dehogy nem, csak ugye a politika az nem kis mértékben pénzről is szól. Tehát az azt jelenti, hogy ha egy párt kormányzati felelősség nélkül, ám de jó nagy frakcióval van jelen az országgyűlésben, az iszonyú sok pénzt jelent. És azok, akik a kis pártok menekültjei, akik be fognak kerülni a parlamentbe, és a DK frakciójába fognak beülni, azok tulajdonképpen akkor a DK gazdasági helyzetét fogják erősíteni? Én nem akarok más nevében nyilatkozni, de példának okáért ugye Székes Sándor, ami országgyűlési képviselőnk is egy ilyen alkú, vagy szövetségi megállapodás, vagy nem tudom, minek kell mondani, módon került föl a DK-nak a listájára, illetve azon belül a parlamentbe. Csak aztán majd ő ezt adott esetben el tudja mondani sokkal szebben és tisztában, mint én, de lényeg az, hogy nem kis mértékben az anyagi szituáció értelmezése okozta azt a különbséget, ami miatt ő elhagyta a DK frakciót. Latolgassuk az ön esélyeit, az ön pártjának az esélyeit. Ezek után, hogy látta ezeket az előválasztásokat, most ők kellőképpen elfoglalták az utcát, közben a Fidesz is felébredt ez a Stop Gyurcsány petícióval. Itt az ideje, hogy ön is fölébredjen Csipke Rózsika álmából, elég volt a klienskeresésekből, és megjelenjen az utcán, vagy helyráérünk arra? Az utcán nem fogunk tudni úgy megjelenni, mint ezek a pártok, ugyanis azért itt milliárdos nagyságrendű költésekről van szó. Tehát, hogyha egy valamire való reklámos megnézi a köztéri plakátokat, amit most döntően a DK erre ráfordított, hát akkor lehet, hogy alulról van csak az a milliárd, de körülbelül ez a nagyságrend. Na most, hát ugye nekünk mi a templom egerének a pártja vagyunk, egy vasunk nincsen, tehát ilyen értelme óriás plakáton, meg ilyen köztéri plakátokon nem leszünk jelen. Cserébe viszont... Viszont ő megjelenik minden rádióba és minden televízióba. Hát igyekszünk, törekszünk, ez kétségtelen, de nem csak ott, hanem döntően a kis településeket céloztuk meg. Az, hogy mi elmegyünk egy kis településre, az nem csak azt jelenti, hogy ott voltunk, hanem azt is jelenti, hogy az emberek azért beszélnek egymással, és ez 3-4 faluval odébb is tud hír lenni. Tehát az emberek azért ezt leveszik, hogy ki az, aki velük foglalkozik, és ki az, aki nem. És ez, hogy az emberek leveszik, ez elég a boldogsághoz? Nem, a boldogsághoz biztos, hogy nem, bár azért mi eléggé boldogok lennénk. Ön egy közgazdász, ön pontosan tudja, hogy az, amit ezt majd következő vendégemmel, Baranyi Krisztinával fogom megbeszélni, mert ő azért megmondta a frankot, hogy ennyi pénz a jóistennek sincs, amennyit itt ígérgettek. Már kik? Hát az előválasztáson a résztvevők. Ez relatív. Mi például azt hiszem, hogy mi vagyunk a legvaskosabbak az ígéretekkel, tehát 250 ezer forintos minimálbér, ez nem költségvetési tétel. Hát ez 50 ezerrel több, mint a Fideszé, a Fidesz is már 200 ezernél tart. De mi nettóban gondolkodunk, tehát azért ez egy hatalmas nagy különbség. Meg 50 ezer forintos gyermekenkénti családi pótlék, meg 150 ezer forintos legkisebb öregségi nyugdíj, meg van nekünk egy úgynevezett minimum jövedelem, ez nem az alapjövedelem, akinek nincs 100 ezer forint
forint jövedelme, annak igenis a közösség adjon, vagy biztosítson ekkora jövedelmet. Ezek a pénzek egyébként bőven benne vannak a mai gazdaság, mai magyar gazdaságnak a alapszámaiban. Osztozkodás kérdése az egész. Tehát, ugye ismeri ezt a történetet, hogyha egy cégnél önkeres cégtulajdonosként 1 milliárd forintot, én megkeresek 40 ezeret, az nem biztos, hogy egy fair játék, tehát itt alapvetően... Ha ilyenek a feltétek, akkor ez nem is fog egy idő után működni. Hát, több kárt fog okozni a 40 látom, ezrével, mint használt. Na, pontosan, és akkor itt ha megengedi, lehetővé teszi, de van itt egy alapvető különbség, ami az iszom és a többiek. Én mindig megkérdezik, hogy ilyen magas minimálbér mellett mi lesz a mit tudom, hány KKV-val, kis és középvállalattal. Erre az szokott lenne a válasz, hogy azokkal semmi, ugyanis itt, amire igazából rákérdeznek, az nem a kis és középvállalatok, hanem a mikrovállalkozások, az egy úszka kétfős cégek. Pontosan. Ezeknek a jó része, ez tulajdonképpen olyan, hogy a púpa hátára még magának az úgynevezett vállalkozónak is, mert gyakorlatilag, mivel a menedzsment azért az is egy szakma, menedzsment hiányosságok okán gyakorlatilag egy-két nap büntetés után már rögtön átgondolja, hogy neki mi a francnak kellett egyáltalán úgymond vállalkozni. Kettő, a vállalkozás ebben a szóban már benne van, oké, a kockázat is, ezt én értem, de benne van az, hogy jó eséllyel profitot tud termelni. Ezeknek a cégnek a döntőhányada gyakorlatilag az Adidas cipőnek a leírása a havi költségvetésből, de ugyanúgy mondhatnám az őstermelőt, amelyik egyébként nem egy foglalkozás, ez egy adókategória, és még sok minden más. Ausztriában ez úgy működik, hogyha valaki nem tudja a magas minimálbért kifizetni, akkor oda megy hozzá az osztrák adóhatóság, és azt mondja, hogy Günther, ne vergődjél. Ami jövedelem egy embernek normálisan jár, mi azt biztosítjuk neked. Ne roncsd a többieknek a hatékonyságát, hanem add át a terepet. Tulajdonképpen Magyarországon a kontárműfaj az, ami legjobban mutatja azt, hogy a jókat megfojtják gyakorlatilag azok, akik... Magyarul egyszer, mint száz, mi azt gondoljuk, hogy igen, erős, egészséges magyar gazdaságra van szükség. Cserébe, akik a versenyből kiszorulnak, azokat nem agyonverni, hanem fölemelni, megtartani a szociális hálóval. Ez a feladat. Ez egy gyökeresen eltérő filozófia, mint ami a többi pártnak a gondolataiban. És most lejárt a beszélgetésre szánt. Hűtetele beszéltem a képernyőt. A pontos idő 8 óra, 2 másodperc múlva, tehát következik az én zsidó szemüvegemen és agyamon keresztül egy általam vért, objektív híradó, ha valakinek építő jellegű véleménye van, ne tartóztassa meg magát, írja meg, akár telefonáljon, és most ismétlem önmagam, ilyenkor szoktam azt mondani, könyörgöm, de ne éjfél után telefonáljon, mert akkor reggel használhatatlan leszek, és kár lenne értünk. Tehát jön egy olyan híradó, ami mindenhol a világon büszkék lehetnek rá, legyenek önök is büszkék rá, hisz tőlünk olyasmiket tudhatnak meg, amit máshol nem. Jön a híradó, köszönöm, hogy nagyon itt volt. Nagyon szépen köszönöm. Híradó után jövünk.